Mi történik, ha egy csillag túl közel nerészkedik egy fekete lyukhoz? Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon arról beszélünk, mi történik, ha egy csillag túlságosan közel kerül egy fekete lyukhoz. Kérlek, kísérj végig ezen a kozmikus történeten, aztán osszuk meg a gondolatainkat a hozzászólások között is. A tejútrendszer szívében, a galaxisunk legbelső és legsűrűbb csillaghalmazában látszólag semmi különös nem történik. Apró, pislogó fénypontok cikáznak, mint felfokozott galaktikus méhecskék egy láthatatlan kaptár körül. Csak hogy ezek a méhecskék valójában valódi csillagok, és amit körülkeringnek, az nem más, mint a Sagittarius A nevű, szupernehéz fekete lyuk, egy több millió napnyi tömeget összesűrítő gravitációs szörnyeteg. De miért hisszük, hogy ott egy fekete lyuk rejtőzik, ha nem is látjuk? Nos, a válasz egyszerű. Azért, mert a körülötte mozgó csillagok úgy viselkednek, mintha egy láthatatlan óriás pörgetné őket vadtáncra. A pályáik nem csak gyorsak, hanem élesek, kiszámíthatatlanul görbülnek, és egyetlen fénytelen középpont körül szerveződnek. Ez a középpont nem más, mint a fekete lyuk maga, amelynek gravitációja olyan erős, hogy még a fény sem tud belőle kiszökni. Ezek a csillagok, amennyiben szerencsések, keringhetnek évezredeken át a kozmikus vesztőhely peremén, mint akrobaták egy mély szakadék fölött kifeszített kötélen. De ha csak egy kicsivel is túllendülnek a kritikus távolságon, ha csak egy hajszálnyit is közelebb kerülnek az eseményhorizonthoz, akkor vége a táncnak. És itt kezdődik az igazi tragédia. Ugyanis egy fekete lyuk nem egyszerűen elnyeli a csillagot, mint egy galaktikus porszívó. Előbb módszeresen széttépi. A tudományos nevén tidális szétszakítási esemény, angolul Tidal Disruption Event, vagy röviden TDE, során a csillagot szó szerint megrágja az univerzum gravitációs démona. Egy ilyen esemény már önmagában is ritka, és a mi galaxisunkban a jelenlegi tudásunk szerint még nem is láttunk ilyet élőben. Csak a nyomait, például rádióhullámokat, amelyek valaha talán egy ilyen haláltusa utórezgései voltak. De máshol, távoli galaxisokban, ahol nem az életünket kockáztatjuk, ha közelebb hajolunk, sikerült már megfigyelni ilyen kozmikus horrorfilmeket. És ezek nem csak szórakoztatóan látványosak, hanem elképesztő mennyiségű tudást rejtenek az univerzum legsötétebb titkairól. Hogyan lehet egy csillagot széttépni? Mi történik ilyenkor a téridő szöveteivel? És hogyan szimulálhatjuk mindezt a Földről, számítógépeken, mintha csak galaxisokat festenénk egy monitorra? Erre fogunk most közösen választ keresni. Mert ha van valami, amiért érdemes figyelni a kozmoszra, akkor az éppen az, ahogyan a végtelen térben az anyag, a fény és a gravitáció táncot jár, olykor halálos kimenetellel. Mit jelent pontosan a tidális szétszakítás, és miért hívják ezt spagettifikációnak? Képzeld el, hogy egy csillag mondjuk a mi napunkhoz hasonló méretű, elkezdi megközelíteni a fekete lyuk közvetlen környezetét. Először semmi különös nem történik. A csillag halad a pályáján, a gravitáció húzza, de látszólag minden rendben van. Aztán hirtelen valami furcsa érzés keríti hatalmába, ha lenne tudata. Olyan, mintha az egyik oldala erősebben húzódna, mint a másik. Olyan, mintha a teste elkezdene hosszába nyúlni és keresztben zsugorodni. Mint egy űrbéli nyújtógyakorlat, ezt a különös és ijesztő folyamatot hívjuk spagettifikációnak. A tidális kifejezés a dagályhullámokra utal, ugyanarra a hatásra, amely a Földön az óceánok emelkedéséért és apadásáért felelős. A hold például úgy hat a Föld víztömegére, hogy a közelebbi oldalt erősebben húzza, mint a távolabbit. Ebből lesz a dagály. Egy fekete lyuk esetében viszont ez a különbség nem centiméterekben mérhető. Itt a különbség akkora lehet, hogy maga az égitest, a csillag törik szét miatta. Ez az erőkülönbség a csillag két oldalán, amit tidális erőnek nevezünk, egyszerűen túl nagy ahhoz, hogy a csillag saját gravitációja egyben tartsa. És ha ez az erő meghalad egy kritikus szintet, akkor a csillag belső szerkezete nem bírja tovább. Megkezdődik a szétszakadás. A csillag egyre inkább elnyúlik, először csak torzul, majd megkezdődik az anyagvesztés.
Az addig gömbszerű csillagból egy hosszú, vékony plazmaszál alakul ki. Ezért hasonlítják egy hosszúra húzott tésztára. Innen a spagettifikáció elnevezés. Ez nem tréfás túlzás. A szakirodalom is így nevezi. Mintha valaki egy gigászi, forró spagettit húzna keresztül az űr sötétjén. És ez még csak a kezdet. A megnyúlt plazmaszál kétféle végzet elé néz. Egy része egyszerűen kilökődik az űrbe. Elrepül, mint egy galaktikus szökőkút sugara. De a többség, a csillag anyagának nagy része nem ússza meg ilyen könnyen. Elkezd spirálban zuhanni befelé, a fekete lyuk felé. Miközben ezt teszi, szelizzik, szelhevül és fényt bocsát ki. Sokszor olyan intenzíven, hogy az egész galaxisnál is fényesebb lehet egy rövid időre. De ne gondoljuk, hogy ez gyakori látvány az égen. Ezek az események a kozmikus időskálán ritka látogatók. Egy-egy galaxisban csak néhány ezer évente történik meg egy ilyen esemény. És akkor is csak akkor észlelhetjük, ha pont jó irányba nézünk, és a fekete lyuk nem nyeli le a csillagot egy az egyben, nyom nélkül. A tidális szétszakítás tehát nem csak egy drámai jelenség, hanem egyfajta kozmikus boncolás is. Lehetőséget ad arra, hogy megnézzük, miből is áll egy csillag, és közben azt is, hogyan viselkedik az anyag az univerzum legszélsőségesebb körülményei között. És talán ez az egyik legizgalmasabb dolog a tudományban, amikor egy pusztító esemény ismeretet szül. Miért nem látunk ilyen eseményeket a saját galaxisunkban, és hogyan tudjuk mégis tanulmányozni őket? Elsőre talán meglepő, hogy sosem figyeltünk meg tidális szétszakítást a tejútrendszerben, hiszen a középpontjában ott van a hatalmas Sagittarius A fekete lyuk, és körülötte hemzsegnek a csillagok. Minden adott, sűrűség, tömeg, közelség, mégsem látunk semmit. Vajon miért? A válasz az időben és a valószínűségben rejlik. Egy ilyen esemény, akármilyen látványos is, rendkívül ritka. Egy átlagos galaxisban csupán néhány ezer évente történik egy-egy tidális szétszakítási esemény. Olyan ez, mintha valaki beülne egy színházba, ahol évente egyszer véletlenszerűen csapja a villám a színpadra, és azt remélné, pont az ő előadásán történik meg. Persze ez nem jelenti azt, hogy sosem történt ilyen esemény a tejútrendszerben. Épp ellenkezőleg. Úgy tűnik, történt is, csak épp már régen. A galaxis középpontja körül például titokzatos rádióhullámokat és légbuborékokat találtak. Ezek olyan nyomok, amelyek arra utalnak, hogy évezredekkel ezelőtt egy hatalmas energiafelszabadulás történhetett ott. Az egyik legvalószínűbb magyarázat? Egy régen bekövetkezett tidális szétszakítás. De ha ennyire ritka, és ilyen gyorsan elhalványul, hogyan tanulmányozzák mégis a kutatók ezt a jelenséget? Itt jön a képbe a szuperszámítógépek világa. Ahelyett, hogy éveken át várnánk egy eseményre a teleszkóppal az égboltot pásztázva, fogjuk magunkat és rekonstruáljuk az egészet digitálisan. Igen, jól hallottad, ma már el tudjuk dobni a csillagokat virtuális fekete lyukak felé, csak éppen kód és adat formájában. Ezek a szimulációk nem csupán látványosak, hanem alapvető fontosságúak. Megmutatják, hogyan viselkedik az anyag a fekete lyuk közelében, milyen jeleket bocsát ki, és mit kellene látnunk, ha valóban megtörténne a közelünkben egy ilyen esemény. És mivel ezek az események olyan extrém körülmények között zajlanak le, ahol az idő és a tér eltorzul, ahol a gravitáció megharapja az anyagot, a szimulációk segítenek tesztelni az általános relativitás elméletet is. Ez az Einstein által kidolgozott elmélet ugyanis éppen ilyen szélsőséges környezetekben nyújtja a legtöbbet, vagy épp mutatja meg a korlátait. Röviden, ha nincs szerencsénk, hogy a saját galaxisunkban lássuk ezt a kozmikus műsort, akkor megalkotjuk azt. Számítógéppel, megfigyelések alapján, elméletek segítségével és brutális számítási kapacitással. Mert néha, amikor a világ nem mutatja meg a titkait, a tudósok egyszerűen megalkotják őket újra. És ha jól csinálják, abból nem csak látványos animáció, hanem valódi tudás is születik. Hogyan működik egy ilyen szimuláció, és miért olyan nehéz jól modellezni a valóságot? Képzeld el, hogy leülsz egy számítógép elé,
És az a feladatod, hogy szimuláld, mi történik, amikor egy csillagot elnyel egy fekete lyuk. Elsőre talán azt gondolnád, ugyan, mi lehet ebben olyan nehéz? Pár gravitációs számítás, egy kis fizika, néhány látványos grafika, és kész is a Csillaghalál mozifilm. Na hát, nem egészen. Valójában ez az egyik legkomplexebb dolog, amit ma a tudomány számítógépen végrehajtani próbál. Olyan ez, mintha egy komplett zenekart próbálnál vezényelni, de közben mindegyik hangszer más dimenzióban játszik. A kottájuk fénysebességgel változik, és a karmester maga is egy fekete lyuk lenne. Kezdjük az alapokkal. Régen, például az űrprogramok hőskorában, gondoljunk csak az Apollo missziókra, még szuperszámítógépek számolták ki az űrhajók pályáját. Ezek a gépek mai szemmel körülbelül egy 1995-ös zsebszámológép szintjén álltak. Mégis elég jók voltak a Newton-féle gravitációs törvények modellezésére. Newton szerint a gravitáció egy erő, amely minden tömeggel rendelkező objektum között fellép, és amit szépen ki lehet számolni képletekkel. Ez a modell kiválóan működik például bolygók, holdak és űrszondák esetén. De amint közelebb merészkedünk egy fekete lyukhoz, a Newton-féle világkép összecsuklik, mint egy papírsárkány egy hurrikánban. Itt lép be Einstein és a relativitás elmélet. Ez szerint a gravitáció nem is igazán erő, hanem a tér és idő görbülete. Egy fekete lyuk közelében a téridő szó szerint meggörbül, és az objektumok nem erőhatás miatt mozdulnak, hanem azért, mert a legkisebb ellenállású útvonalon haladnak. Ezeket nevezzük geodézikusoknak. És most figyelj, egy csillag, ami ilyen geodézikusokon halad, nem egyetlen pontként viselkedik, hanem egy elképesztően összetett, sok milliárd részecskéből álló rendszerként. Ráadásul nem csak a csillag mozgását kell figyelni, hanem a saját anyagának viselkedését is. Hogyan nyúlik, hogyan forrósodik, hol keletkezik sugárzás, hová áramlik az energia, és így tovább. Aztán ott van a hidrodinamika, vagyis az a fizikai elmélet, amely a folyadékok és gázok mozgását írja le. Na most képzeld el ugyanezt relativisztikus környezetben, vagyis ott, ahol az anyag a fénysebességhez közeli tempóban halad, miközben a téridő úgy tekeredik körülötte, mint egy kozmikus forgószél. És ha mindez még nem lenne elég, ne felejtsük el a fény útját sem. A kibocsátott fotonok, vagyis fényrészecskék nem egyenesen haladnak el tőlünk, mint ahogy azt egy egyszerű bolygórendszernél várnánk. Ehelyett a fekete lyuk téridője megcsavarja őket. Ez a jelenség a gravitációs lencsehatás, és azt eredményezi, hogy a fény gyakran meglepő irányból érkezik, vagy több képet is létrehoz egyetlen eseményről. Szóval ahhoz, hogy egy ilyen szimuláció működjön, egyetlen programnak egyszerre kell figyelembe vennie a téridő geometriáját Einstein szerint, az anyag mozgását hidrodinamika szerint, az anyag sugárzását kvantummechanika határterületein és a fotonok útját gravitációs lencséken keresztül. Ráadásul az egésznek időben is stimmelnie kell, másodpercről másodpercre, mikroszekundumok pontosságával. Nem véletlen, hogy az első igazán pontos szimulációk csak az elmúlt években születtek meg, és ezekért is vért izzadva dolgoztak a világ legnagyobb szuperszámítógépei. Például a Max Planck Intézet, vagy a Bolderi Egyetem gépein. Az egyik legkiemelkedőbb ilyen szakértő, Rita Ho, akinek szimulációi már képesek voltak végigkövetni egy teljes tidális szétszakítási eseményt a kezdetektől a fényvillanásig. Mindez jól mutatja. A természet néha olyan bonyolult, hogy a megértéséhez nem elég a távcső. Egy komplett univerzumot kell felépítenünk a számítógépen belül. És csak így pillanthatunk bele abba, mi történik, amikor egy csillag átlépi a kozmosz végső határát. Mi történik a csillaggal, miután elkezd szétszakadni? A történet itt válik igazán drámaivá. Amíg korábban csak megnyúlt, torzult és forrósodott a csillag, most teljesen elveszíti önmagát. A gravitációs húzás nem csak deformálja, darabokra tépi. Már nem beszélhetünk gömb alakú égitestről, sőt, tulajdonképpen már nem is csillagról van szó. Egy kaotikus izzóplazmaszál keletkezik belőle, amely több millió fokra hevül és vadul száguld a fekete lyuk körül. De itt jön a meglepő fordulat, nem minden anyag zuhan be azonnal. A csillagból kiszakadt anyag egy része, bár komoly része,
Egy ideig még kitart. Olyan pályára kerül, amely visszahajlik önmagára, mint egy kígyó, amely a saját farkát kezdi kergetni. Ez a visszatérő, nyújtott plazmaszál idővel újra találkozik önmagával, és ott, ahol az áramlat visszacsapódik, egyfajta csillagközi torlódás alakul ki. Ezt a pontot hívjuk fúvóka-lökés hullámnak. Angolul nozzle shocknak. Itt az anyag olyan sebességgel csapódik össze saját magával, hogy elképesztő mértékű hő és fény szabadul fel. Ez a pillanat felelős a látványos villanásért, amely egy egész galaxis fényét is túlszárnyalhatja, legalábbis egy rövid időre. A csillag anyagának másik része viszont ténylegesen elkezd befelé spirálozni, mint amikor egy örvény beszippantja a leveleket a víz felszínén. Ez az anyag egyre közelebb kerül a fekete lyukhoz, miközben perdülete lassan kiegyenlítődik, és kialakul egy akréciós korong, vagyis egy korong alakú, forró plazmaréteg, amely a fekete lyuk körül kering. Ez a korong nem csak dekoráció. A benne áramló anyag hatalmas energiát ad le. Súrlódik, örvénylik, rázkódik, és közben óriási mennyiségű sugárzást bocsát ki. A folyamat során a csillag magja elveszíti a nyomását, megszűnik a magfúzió, vagyis a csillag meghal, már nem termel energiát, már nem él, csak a plazma marad, izzó, kaotikus, szénlő örvény, amely néhány hónapig, esetleg egy évig is kitart, mielőtt teljesen eltűnik. És ne felejtsük el, mindez hatalmas skálán játszódik. Egy ilyen esemény során több energia szabadulhat fel, mint amennyit a nap teljes élete során kisugároz. Gondolj csak bele, egyetlen csillag, egyetlen végzetes tánc a fekete lyukkal, és már is több energia keletkezik, mint az egész emberi civilizáció valaha is megtermelt. A fekete lyuk eközben csendesen lakmározik, elnyeli az anyagot, mint egy galaktikus vendégség végtelen étvágya. A csillag története ezzel véget ér. Nem lesz temetés, nem lesz sírkő. Csak az utózengése marad, egy halványuló fényfolt valahol egy távoli galaxis közepén, és néhány adatsor egy teleszkóp memóriájában. De amit ebből nyerünk, az felbecsülhetetlen. Betekintést a téridő működésébe, az extrém gravitációs környezetek viselkedésébe, és egy újabb darabkát a világegyetem rejtvényéből. Mert a csillag halála nem csak tragédia, hanem tudományos lehetőség. Egy kozmikus lecke, egy fénylő pillanat a sötétség peremén. Mi a különbség egy részleges, egy teljes és egy extrém szétszakítás között? Nem minden csillag jár ugyanúgy, ha belefut egy fekete lyukba. Mint egy rosszul kiszámított hullánvasútmenet. Attól függ, milyen szögből jössz, mekkora sebességgel, és hogy mekkora a szörnyeteg, ami vár rád. A kozmikus tragédiáknak is megvannak a kategóriái, mintha csak az univerzum saját Oscar-díjait osztaná a leglátványosabb szétszakítási jeleneteknek. Kezdjük a legszelídebb változattal, amit részleges tidális szétszakításnak hívunk. Ilyenkor a csillag túl közel kerül a fekete lyukhoz ahhoz, hogy sértetlenül megússza, de nem eléggé ahhoz, hogy teljesen megsemmisüljön. Gondoljunk rá úgy, mintha egy gigantikus szélvihar lekapná a csillag külső rétegeit, miközben a belseje, a mag valahogy mégis egyben marad. A csillag súlyos sebekkel, de túléli. A fúzió tovább ég benne, mintha semmi sem történt volna. No jó, majdnem semmi. A megkönnyebbült csillag később akár új pályára is állhat, de már sosem lesz a régi, az bűrsebészet nagy túlélője. Aztán jön a klasszikus, a teljes szétszakítási esemény, vagyis az, amit a tudósok egyszerűen közönséges TDE-nek neveznek. Ez az a fajta, amit leggyakrabban észlelünk. A csillag eléri azt a kritikus távolságot, ahol a fekete lyuk tideális ereje már meghaladja a csillag saját gravitációját, és nincs visszaút. A csillag nem csak egy részt veszít el, hanem az egészet. Plazmaszállán nyúlik, megcsavarodik, és részben a fekete lyuk gyomrában végzi. Részben egy felizzó akréciós koronként pompázik. Ekkor jönnek azok a fényvillanások, amelyek hónapokon át világítanak, mint egy kozmikus halotti mágia. A csillag itt már nem túlélő. Itt áldozat van, egyértelmű. De van valami még ennél is brutálisabb. Valami ritka, valami igazán extrém. Ez az extrém tidális szétszakítási esemény, avagy ETDE.
Ez akkor történik meg, amikor a csillag annyira közel halad el a fekete lyuk mellett, hogy pályája már a fekete lyuk eseményhorizontjának közvetlen közelébe sodorja. Mondjuk 2-3 Schwarzschild sugárnyira. Itt már nem finom nyújtogatásról van szó, hanem egy szinte azonnali, nagy erejű széttépésről. Az anyag egy része szinte azonnal eltűnik a fekete lyukban, a többi pedig valóságos, spirális örvényként kering körülötte. Az ETDE különlegessége, hogy az energia, amit kisugároz, sokszorosa lehet egy átlagos eseménynek. A fényesség egy csapásra megnő, órák alatt, és utána hónapokig tartja magát egy állandó, felfoghatatlanul magas szinten, mintha maga a világegyetem meggyújtana egy kozmikus reflektort, és azt mondaná, figyelj ide, most valami nagyon durva történik. Az ilyen események nem csak félelmetesek, hanem paradox módon rendkívül értékesek is, mivel csak akkor történnek meg, ha a csillag valóban a lehető legközelebb kerül egy fekete lyukhoz, tökéletes lehetőséget adnak arra, hogy megfigyeljük, hogyan viselkedik az anyag közvetlenül az eseményhorizont szélén. Ez olyan, mintha a természet kinyitna egy kis kukucskáló ablakot a téridő peremén, és mi ott állhatnánk egy teleszkóppal a kezünkben. Összefoglalva, a részleges szétszakításnál a csillag megsérül, de túlél. A teljes eseménynél a csillag megsemmisül, de nem nyomtalanul. Az extrém verziónál pedig már maga a fekete lyuk is felragyog a fényben, rövid időre elárulva saját titkait. És ezek alapján könnyen beláthatjuk, néha a leglátványosabb tűzijáték a legnagyobb pusztulásból születik. Miért lehet az extrém tidális szétszakítás még látványosabb és veszélyesebb, mint bármi, amit eddig láttunk? Képzeld el, hogy egy 1 tonnás dinamitrúdra ráírják, csak óvatosan, ez extrém. Az ember azt hinni, hogy ez csak marketing, aztán felrobban. Nos, valami hasonló történik, amikor egy csillag túlságosan közel merészkedik egy igazán nagy fekete lyukhoz, mondjuk egy 10 millió naptömegűhöz. Itt már nem a sima szétszakításról van szó. Itt jön a nagy tesó, a galaktikus végső főellenség, az extrém tidális szétszakítási esemény, azaz az ETDE. De mi is teszi ezt extrémmé? Az, hogy a csillag pályája nem csak a tidális sugáron belőle kerül, ahol a széttépés megtörténik, hanem olyan közel, hogy már az eseményhorizont peremét súrolja. Az eseményhorizont, más néven a Schwarzschild sugár, vagy még közérthetőbben a nincs visszaút pontja, az a határ, amin belül még a fény sem menekül. Ha ezen túlmész, te is a fekete lyuké vagy, kész, vége, nincs több mondat. Az ETDE során a csillag egy része már a megérkezés pillanatában eltűnik a fekete lyukban. Ez egy úgynevezett részleges direkt bekebelezés. Nem szép kifejezés, de nagyon találó. Az anyag másik része viszont még életben marad, ha lehet így fogalmazni, és ez a rész úgy viselkedik, mint egy megvadult ostorcsapás. Spirálisan keringeni kezd, körülcsapja a fekete lyukat, mint egy gyilkos plazmaszél, és közben olyan hőt termel, hogy a plazma eléri a millió Kelvin fokos hőmérsékletet. Ez már nem csak fény, ez X-sugarakban világító, villódzó kozmikus pöröly. A legfrissebb szimulációk, például a Max Planck intézetben és a Boyderi Egyetemen dolgozó Ryutaho csapata által készített modellek azt mutatják, hogy az ilyen események során az anyag egy szűk, kompakt korongot képez a fekete lyuk körül. Ezt hívják ultrakompakt akkreciós korongnak, de itt még nincs vége. Ez a korong idővel elkezd kitöltődni. Az anyag a belsejébe zuhan, mint amikor a mosdókagylóban az bőrvény beszippantja a vízcseppeket. A fekete lyuk eközben fokozatosan megeszi a körülötte lévő anyagot. A folyamat során a gravitációs potenciálenergia átalakul sugárzási energiává, így ez okozza az extrém fényességű felvillanást, amelynek fénye hónapokon át ragyoghat. De a legizgalmasabb rész még csak most jön, ezek az események elérhetik az úgynevezett Eddington-féle fényességi határt. Ez az a pont, ahol a befelé húzó gravitációt éppen kiegyensúlyozza a kifelé nyomó sugárzási nyomás. Ilyenkor egyfajta kozmikus, egyenlői tűztánc jön létre. A rendszer ideiglenesen stabil, miközben elképesztő mennyiségű fényt bocsát ki. Ez a jelenség nem csak látványos, hanem ritka is.
Nagyon ritka. Egy 20 millió naptömegű fekete lyuk esetében nagyjából 15 000 évente történhet egyetlen ETDI, és nem is akármilyen távcső kell a megfigyeléséhez. X-sugaras érzékelő, orbitális obszervatórium és sok-sok szerencse. Mégis, ha egyszer végre tényleg észlelünk egy ilyet, az olyan lesz, mint amikor először filmezték le a Föld körüli pályán mozgó űrhajót. Csak éppen ez egy másik dimenzió. Egy ETD-je nem csak energiában extrém, hanem tudományos jelentőségében is. Megmutatja, hogy milyen lehet a téridő ott, ahol az általános relativitás elmélet a legvadabb formájában működik. Ott, ahol az idő lelassul, a fény meghajlik, és a természet törvényei a végletekig feszülnek. És ha úgy érzed, hogy ez már túl sok, nos, képzeld el azt a csillagot, amely mindezt átéli. Vagyis átélte volna, ha nem párolog el egy forró, láthatatlan örvényben. Hogyan néz ki mindez a Földről nézve? A fekete lyukak világában van valami csalóka. Olyan események történnek ott, amelyek elképzelhetetlenül nagy energiákat szabadítanak fel, gigászi méretekben zajlanak le. És mégis, ha a Földről nézzük, csak egy apró fénypont villan fel egy távoli galaxis közepén. Mint egy lámpabóra fénye, amit valaki hirtelen felkapcsol egy végtelen folyosó végén. Ez az, amit mi látunk, amikor egy tidális szétszakítási esemény történik. Nincs tűzijáték, nincs mozgó árnyék, nincs grandiózus robbanás a távcsövünkben. Csak egy egyszerű, statikus fényesedés. De annak, aki tudja, mit néz, ez maga a világ vége. Egy átlagos TDI, vagyis teljes szétszakítási esemény esetében a fényesség fokozatosan növekszik. A csillag anyaga elkezd spirálozni a fekete lyuk körül, forrósodik, világít. Ez a fényesség körülbelül 1 hónap alatt éri el a csúcsot, majd lassan, hónapokon át halványul. Ez alatt az idő alatt a legtöbb kibocsátott sugárzás a látható fénytartományban érkezik, vagyis pont abban a tartományban, amit a hagyományos optikai teleszkópok is érzékelnek. Ez az, amit a csillagászok szeretnek, látni valamit. Ha azonban extrém tidális szétszakítási eseményről van szó, vagyis ETD-ről, a helyzet teljesen más. A fényesség nem hetek, hanem órák alatt tör ki. Úgy nő meg a fényintenzitás, mintha valaki rátenyerelt volna a világítás kapcsolójára. Ez már nem a fokozatos világosság. Ez kozmikus fénygránát. Az ETD során a fő kibocsátott sugárzás már nem a látható fény, hanem X-sugarak. Ez a tartomány csak speciális, űrbe telepített teleszkópokkal figyelhető meg, például a SPECT-RG űrtávcsőn elhelyezett Erosita nevű detektorral. Sajnos az eszköz működését 1922-ben felfüggesztették. Épp mielőtt elérhette volna azt a tartományt, ahol az ETD-ék igazán ragyognak. De jó hír, hogy hamarosan újraindulhat az obszervációs program, és akkor talán végre tényleg megláthatjuk az első extrém szétszakítást. Egy ilyen esemény a Földről nézve szinte pontszerű. Egyetlen képpont egy galaxis közepén. Semmi mozgás, semmi részlet. Mégis, ha tudjuk, mit nézünk, minden ott van. A csillag halála, a fekete lyuk lakomája, a téridő görbülete és a gravitációs fizikánk határainak próbája. A fény görbülve jut el hozzánk. A különféle hullámhosszak másként késnek. A fotonok útját befolyásolja a gravitációs lencsehatás. Egyes sugarak kétszer is körbejárják a fekete lyukat, mielőtt elérnék a távcsövünket. Igen, ilyen is van. Egyetlen esemény többféle nézetben érkezik meg hozzánk, mintha valaki egy kozmikus tükrös labirintusban helyezte volna el a kamerákat. És még egy különleges dolog. A szétszakadt csillagból kilökődő plazma nem csak fényt bocsát ki. Ahogy az anyag nekiütközik a galaxis peremén lebegő diffúz gázoknak, rádióhullámokat is generál. Ez olyan, mint amikor egy robbanás után a lökéshullám végigszáguld a környező falakon. Ezt a rádiós dörgést még hónapokkal az esemény után is észlelhetjük, ha tudjuk, mit keresünk. Szóval mit látunk a Földről? Egy fénypontot, egy villanást, egy tünékeny jelzést a sötét égen. És mit értünk meg belőle? Egy csillag életének végét, egy fekete lyuk lakomáját. És talán, ha jól figyelünk, a világegyetem működésének legmélyebb titkait.
mert néha a legegyszerűbb fény a legtöbbet mondja el. Csak tudni kell, hová nézzünk, és hogyan értelmezzük, amit látunk. Milyen eszközökkel figyelhetjük meg ezeket a kozmikus tűzijátékokat? Ha egy extrém tidális szétszakítási esemény a galaxisod közepén robban ki, de senki nem figyeli, vajon történt egyáltalán? Ez nem filozófiai kérdés, hanem az asztrofizika nagyon is praktikus dilemmája. Ugyanis ezek az események valóban megtörténnek, csak épp elbújnak a világűr zajában, ha csak nincs nálunk a megfelelő fül, hogy meghalljuk őket. A földi megfigyelések hagyományosan a látható fényre épülnek. Azok a klasszikus teleszkópok, amelyek kupolák alatt forognak és nagy lencsékkel pásztázzák az eget. Ezek a műszerek nagyszerűek, már ha olyan eseményt keresel, ami látszik. A közönséges tidális szétszakítási események gyakran produkálnak látványos fényvillanást ebben a tartományban, így ezek optikai távcsövekkel is nyomon követhetők. Így fedeztünk fel több tucat ilyen eseményt más galaxisokban. De az extrém események, a már említett ETD-ék nem így viselkednek. Ezek a csillaghalálok a legtöbb energiájukat X-sugaras tartományban bocsátják ki. És itt jön a buktató. Az X-sugarakat a Föld légköre elnyeli. Ami életvédelmi szempontból zseniális, de a csillagászat szempontjából borzasztóan bosszantó. Ezért a csillagászok űrtávcsövekhez fordultak. Olyan obszervatóriumokhoz, amelyeket a bolygónk fölé küldtek, jóval a légkörön túlra, ahonnan zagartalanul láthatják a világűr röntgen tartományát. Az egyik legígéretesebb ilyen eszköz a Spectre-G űrszonda, amelynek fedélzetén helyet kapott az Eroszita nevű X-sugárdetektor. Ez az eszköz az egész égboltot letapogatja, és képes lenne felismerni a rendkívül gyors és energiadús felvillanásokat, amelyeket egy extrém TDE okoz. Sajnos a misszió működését 1922-ben felfüggesztették, politikai okokból, nem tudományosakból. De a jó hír, hogy a tervek szerint hamarosan újraindulhat. És ha az Eroszita ismét működésbe lép, könnyen lehet, hogy elsőként észleli az emberiség történetében az első megerősített extrém szétszakítási eseményt. De nem csak az X-sugarak számítanak. A kutatók rádiótávcsöveket is bevetnek. Például a híres Very Large Array rendszert Új-Mexikóban. Ez az eszköz érzékeny a galaxis középpontjából érkező rádióhullámokra, amelyek akkor keletkeznek, amikor a kilökődött plazma összeütközik a galaxis peremén lebegő gázfelhőkkel. Olyan ez, mint amikor a hullámok neki csapódnak a partnak, csak ez most rádióhullámokkal történik. A jövő nagy reménysége azonban a kombinált többcsatornás megfigyelés. Ez azt jelenti, hogy az eget nem csak egyféle szemmel figyeljük. Egyszerre nézzük optikai, infravörös, rádió és röntgen tartományban. Így az eseményeket teljes spektrumban értelmezhetjük, és olyan részleteket is megfigyelhetünk, amelyeket önmagukban egyes eszközök sosem tudnának kimutatni. És ne felejtsük el a szimulációkat sem. A legmodernebb relativisztikus hidrodinamikai modellek, mint amilyeneket Ryōtaiho és kollégái fejlesztenek, már képesek teljesen élethűen rekonstruálni, hogyan is kellene kinéznie egy ilyen eseménynek. Ezek a szimulációk útmutatóként szolgálnak. Megtanítják, milyen jeleket keressünk a valódi égbolton. Szóval még kell egy ilyen csillaghalál lekapásához. Egy űrtávcső, ami lát az X-sugarakban. Egy rádióantenna, ami hallja az utózöngét. Egy szimuláció, ami megmondja, mire számíts. És persze egy tudós, aki nem alszik el az éjszakai műszakban, amikor egy fényfolt hirtelen villanni kezd a világűrben. Mert aki figyel, az láthatja a csillagok végső táncát, és talán megértheti azt is, mi történik a világ peremén. Ott, ahol a fény is csak búcsút int, mielőtt örökre eltűnik. Miért fontos ez az egész? Mit árul el rólunk és az univerzumunkról? Lehet, hogy elsőre úgy tűnik, a tidális szétszakítási események csak távoli, elvont csillagászati érdekességek. Olyan dolgok, amik valahol fényévmilliárdokkal odébb történnek, és semmi közük hozzánk, itt a Földön, ahol kávét iszunk, dugóban araszolunk, és próbálunk boldogulni a hétköznapokban. De ha kicsit mélyebben belegondolunk, ezek az események sokkal többet árulnak el rólunk, mint elsőre hinnénk.
Először is a tidális szétszakítások a természet legszélsőségesebb próbapadjai. Ezekben a pillanatokban az anyag, az energia, az idő és a tér egyaránt a végletekig feszül. Nincsenek kompromisszumok. A csillag vagy túléli, vagy elpusztul. És közben olyan körülmények jönnek létre, amelyek máshol az univerzumban egyszerűen nem léteznek. Ha meg akarjuk érteni, hogyan működik a gravitáció, nem elég, ha almát ejtünk le a fáról. El kell mennünk képzeletben, egészen a fekete lyukak széléig, oda, ahol a téridő már nem viselkedik úgy, ahogy megszoktuk. A tidális szétszakítások épp ezt teszik lehetővé. Valóságos laboratóriumokat teremtenek a kozmoszban, ahol Einstein elmélete a gyakorlatban vizsgázik. Azt is mondhatnánk, ezek az események a természet egyfajta stressztesztjei. És egyúttal a mi elméleteink stressztesztjei is. A fizika szempontjából fontosak ezek az események, hanem filozófiai értelemben is. Mert amikor azt látjuk, hogyan tép szét egy fekete lyuk egy egész csillagot, egy olyan objektumot, amely akár évmilliárdok óta világított, rájövünk valamire. Arra, hogy a világmindenség nem értünk van, nem emberléptékű, nem kedves, nem kegyes, hanem nyers, könyörtelen és fenséges, és éppen ettől olyan lenyűgöző. Mert mi, emberek, mégis megpróbáljuk megérteni. Távcsöveket építünk, szimulációkat futtatunk, törvényeket írunk le, egyenletek formájában. És ezek az egyenletek, legyenek bármilyen bonyolultak, működnek. Megmondják, mikor fog egy csillag elpusztulni. Előrejelzik, hogyan hajlik majd meg a fény. És ha ez nem maga a csoda, akkor mi az? Talán épp ez a legfontosabb. A tidális szétszakítások emlékeztetnek bennünket arra, hogy az emberiség a világegyetem legfurcsább terméke, egy olyan tudatos organizmus, amely képes felfogni saját parányi mi voltát, mégis elég kíváncsi ahhoz, hogy megpróbálja megérteni a végtelent. Egy ETDE nem csak tudományos adat, nem csak egy görbe a monitoron, hanem üzenet a kozmoszból. Itt valami történt, valami hatalmas, valami végleges. És ha mi képesek vagyunk ezt meglátni, rögzíteni, modellezni, akkor talán tényleg méltók vagyunk arra, hogy megismerjük ezt az univerzumot. És végül, bár ezt nem írják bele a szakcikkekbe, ezek az események szépek, tényleg, a maguk kíméletlen, iszonyatos fenségében, mint egy villámcsapás a hegygerincen, vagy egy szupervulkán kitörése, félelmetes, de lenyűgöző. A kozmikus természet festménye, amit a gravitáció ecsettje rajzol az űrvásznára. Szóval amikor legközelebb azt hallod, hogy egy távoli galaxis közepén felvillant egy pontszerű fény, ne gondolj rá úgy, mint valami távoli és érdektelen dologra. Gondolj rá úgy, mint egy üzenetre, egy kozmikus emlékeztetőre. A világ hatalmas, mi aprók vagyunk, de a megértés, az emberi elmefénye képes bevilágítani még az univerzum legsötétebb zugait is. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben a nem mindennapi utazásban a fekete lyukak világába. Egy csillag halála talán elsőre távolinak tűnik, de közben mégis arról mesél, hogyan működik az univerzum, és arról is, hogy milyen messzire jutottunk már emberként az értelem keresésében. Ha van gondolatod, kérdésed, esetleg egy saját elképzelésed arról, milyen lehet egy csillag utolsó pillanata, írd meg bátran a kommentek között. Nagyon szívesen olvasom, és örömmel válaszolok is rájuk. Ez a csatorna nem csak előadás, hanem párbeszéd is. Pont attól él, hogy közösen gondolkodunk. Ha tetszett, amit hallottál, és szeretnéd támogatni a munkámat, akkor csatlakozhatsz a csatorna tagsághoz is, ezzel nem csak exkluzív tartalmakhoz férhetsz hozzá, hanem segítesz abban is, hogy még több tudományos anyagot készíthessek nektek. Ne felejts el feliratkozni a csatornára, és ha szeretnél értesülni az új epizódokról, nyomd meg a kis harangikont is. És ha van még egy kis időd, nézd bele a korábbi videókba is. A világ tele van meglepő kérdésekkel, és itt mindegyikre próbálunk választ találni. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit!